Vas Albert. A bújdosó imája. Uram, ki fönn az égben lakozol fényességben, gyújtsd föl szent tüzedet az emberek szívében. Az emberek agyára árazd el bölcsességet. Értsék meg valahára, mi végből van az élet. Arasznyi kis idő csak, mely ajtódig vezet, de előre csak a jó visz. A gonosz visszavet. Legyen megint az ember képedre alkotott. Utálja meg már végre, mit maga alkotott. Romlandó kincsekért ne törje magát senki. Igyekezzék helyettük jobb kincseket szerezni. Jó tettek nyugalmát, derűt és békességet, mit el nem fúj az orkán, s rontó tűz meg nem éget. Gőgből és gyűlöletből mindent, mit föltalált, vedd ki, uram, kezéből a keserű pohárt. Rémségek éjszakáját váltsd föl virradatra, az emberi világot szebbre és igazabbra. Hogy törvények közt első a szeretet legyen, üljön jó indulat a kormányszékeken. Az igazság előtt hajoljon meg a fegyver, és élhessen szabadon e földön minden ember. És legyen egy akol, és legyen egy pásztor. Növelj pásztorbotot virágzó rózsafából. S ha mindeneket szépen elrendeztél eképpen, a népek közt, uram, nekem is van egy népem. Ha érdemét kegyednek a szenvedéssel méred, úgy egynek sincs annyi szent jussa, mint e népnek. Mások bűnért is őt verte ostorod. Sok súlyos nagy keresztet szó nélkül hordozott. Legjobb fiait vitte mindig a Golgotára, s jó tettének soha. Csak bűnének volt ára. Uram, adj békességet a Kárpátok között. Sehol még földet annyi könny, svér nem öntözött. Sehol még annyi színes nagy álom nem fakadt, s árvábbak prófétáit sehol nem voltanak. Sehol annyi virág, és sehol annyi bánat. Szeresd jobban, uram, az én szegény hazámat. Bár megtagadta tőlem a békét, s kenyeret, engem sújtasz, uram, amikor őt vered. Mert népem, fajtám, vérem, fájdalma bennem ég. Szánd meg, Uramisten, Attila nemzetét. Adj békés aratást sok vérvetés nyomán, nyugodjék meg kezed gondverte otthonán. S ha áldásod-e földön elért kicsint, nagyot, jussak eszedbe én is, ki bújdosó vagyok. A Kárpátok alatt, hol apáim éltek, rendelj ki nékem is egy csöndes menedéket. Csak akkora legyen, hogy elférjek. Én, s a béke. Nézzen az ablakon patakra, fára, rétre, kenyér mellé naponta jusson egy szál virág, s láthassam, amint téged dicsér egy új világ. Uram, ki fönt az égben lakozol fényességben, hallgass meg kegyesen, hallgass meg könyörgésem.